Szevasztok! Rikári vlog, körbetekintőzünk, Győrben járunk, és mögöttem egy ilyen szódás üveget láthattok, ugyanis itt Győrben a Jedlik-Ágyos utcában található egy ilyen szódás üveg szobor, vagy ilyen emlékmű, ilyen csobogó, és hát megnézzük kicsit közelebbről. Így, hogy átjövök a kamera másik oldalára, így már látjátok is. Ez egy jó nagy szódás üveg, és itt ugyan oda ki van írva, hogy nem ivóvíz, de van egy ilyen kisebb kút az oldalán, és ott inni is lehet. Hát az előbb megpróbáltam, nem szóda jön belőle, hanem sima ivóvíz, de az utazó, vagy a turista, vagy a gyalogló itten oldhatja a szomját. Egyébként 2011-ben emelték ezt a kis érdekes kis emlékművet. Amúgy a szódás üveg az 365 kg súlyú és valódi üvegből van. Egyébként Hefter László győri üvegművész készítette. Nagyon jól néz ki. Nekem az nem tűnt föl, hogy az üvegből van, de így, hogy a köztérképen kicsit utána néztem, így már ezek a dolgok kiderülnek. És egy kicsit, ha ráközelítünk a szódás üveg fejére, akkor ilyen kis jópofa, ilyen madárcsőrös valamin jön ki a víz. Úgy lenne stílus, hogy szerintem a szódavíz jönne belőle, de hát ez az én magánvéleményem. Egyébként itt Győr belvárosa az gyönyörű, ha itt egy kicsit körbetekintünk, ha már körbetekintőben vagyunk, akkor itt a több száz éves épületek is találhatók. Hát kicsit zsúfolt a belváros, de nagyon gyönyörű, ugye sétálóövezet, forgalomcsillapított övezetről beszélünk. Hát így a körülbelül 17. század, 17, 18, 19. századi épületek tömegével találhatók itt. Ugye vasak a falban, mindenféle ilyen kovácsolt vas lámpa tartók vannak, és egyébként nagyon sok cégér is található itt. Ez viszonylag ritka az országban, ahol tömegével elég sok ilyesmi található, de itt van, és egyébként egy korábbi itteni utam során én erről már csináltam egy videót, de nem sikerült megvágni, úgyhogy az még várat magára, de egyszer majd talán megjön. Egyébként érdekes, hogy ezt a kis térrészletnek nem látom, hogy itt lenne neve, Akácfa utca van kiírva. Minden esetre ez a szódás üveg szobor 2011-ben létesült itt, és hát eleinte sokan vitatták, de hát azóta megszerették az emberek, főleg a magamfajta turisták. Azért vitatták, mert hogy itt azért ilyen szakrálisabb terek is vannak, és hogy nem illik hozzá egy ilyen profán, hétköznapi tárgyat bemutató alkotás. Ugye nem messze innen van a Székesegyház, az itt nem nagyon látszik, azt ma nem fogjuk megnézni, legalábbis ebben a videóban. Ezt a szobrot viszont igen, ez egy frigyláda szobor, és ennek elég érdekes története van, egy szép barokk szobor alkotás, műalkotás. Én mondjuk nem vagyok nagy barokkos, ezt tudjátok, de attól még értékelem az ilyesmit. A történetét meg annál is inkább értékelem, mert hogy az tényleg érdekes, ugyanis 1729-ben itt egy valamilyen vallási ünnep keretében volt ilyen körmenet, és hát a minisztránsok között állítólag megbújt egy katonaszökevény, de hát észrevették őt, és elfogták, de dulakodás alakult ki, és a dulakodás során a papnak a kezéből kiütötték a szentségtartót, és így az oltári szentség megszégyenítés vagy megszentségtelenítése okán a klérus berágott, és elégtételt követelt, és ennek az elégtétel gyanánt harmadik Károly király 1731-ben, 2 évvel a szégyenletes esemény után emelte ezt a szobrot kvázi kiengesztelésképpen. És akkor nézzük meg egy kicsit közelebbről a motívumait. Hát tulajdonképpen ilyen kálvária jeleneteket tartalmaz, ugye itt van a Krisztus a kereszten, az angyal, olyan igazi barokkos, gazdagon díszített történetről van szó, és ugye vannak aranyozott részek is rajta. Itt is angyalok tartják
a frigyládát, és fönt középen egy ilyen oltári szentség tartószerű valamiben, a frigyláda fölött pedig a bárány. Hát állítólag az is, a leírás szerint az is Krisztust jelképezi. Egyébként, ha elnézünk itt egy kicsit a Székesegyház felé, annak a háznak az oldalára, akkor ott egy szép kis domborművet láthatunk, és ott a Mária látható rajta a kisdeddel. Ezt alig találtam meg, mert ugye a belső udvaron van, de látható a térről, úgyhogy meg tudjuk tekinteni. És akkor menjünk is tovább, egy picit még itt körbe tekintünk. Rég volt úgyis már ilyen körbetekintő, ilyen igazán kulturális tartalom, úgyhogy most ezt is prezentálom nektek, ha már itt vagyok és ha már utazgatok. Hát itt Győrben egyébként vagy 100 ilyet lehetne csinálni, hanem többet, tehát a téma kimeríthetetlen. Egyébként nézzétek meg, ilyen kis teraszos, ilyen kis pados történettel nagyon ügyesen van megcsinálva. Ugye a szobor az, mi van most, 2024, ugye csak nem 300 éves, 2011-ben egyébként felújították, és arról szól a leírás, hogy felnyitották a frigyládát, de hogy mi volt benne, vagy miért nyitották föl, arról nem szól a fáma, legalábbis én nem találtam róla információt. Egyébként ezt a teret Gutenberg térnek hívják, tehát a másik felén nem láttam így tér elnevezés, kiírás, tehát utca nevet láttam, de ugye Gutenbergről, a könyvnyomtatás atyjáról nevezték el ezt a kis teret, és akkor most egy kicsit még tényleg itt a tér névtelen részének, vagy hát lehet, hogy az is Gutenberg tér, csak nincs kiírva, a tér névtelen részének az oldalán még egy kicsit jobban körbe tekintünk. Például ez a Kresta háznak nevezett épület, ez 1820-ban épült, és Kovács Margit keramikus művész gyűjteménye található benne, aki itt született anno 1902-ben, és már csak azért is érdemes megnézni a háznak azt az oldalát. Ja, egyébként ott le tudunk menni az még a Rába vagy a Mosoni Duna, itt már összefolyt, azt hiszem, a hídhoz, a Kossuth hídhoz. Egyébként erre jártam annó a főiskolára, majd egyetemre. Ugye azt meséltem, hogy úgy lettem egyetemista, hogy egyetem lett a főiskolából. Na, és ugye az állomásról ezen az útvonalon közlekedtem mindig, és hát nézzétek meg, itt ilyen jó kis barokkos cuccok, meg mindenféle ilyen régi épületek találhatók. És akkor ezt a Kresta házat nézzük, mert itt van rajta pár műalkotás. Itt van egy kerámia dombormű. Itt van egy kerámia dombormű. Egy ilyen nyilazó lovas található rajta. Hosszú hajú nyilazó lovas. És nem tudom, hogy azt a madarat próbálja-e lenyilazni. Itt alul meg ilyen kis növénymotívum, és a növénymotívum alatt meg hal. Tehát ugye kicsit jelképezi talán itt a környéket is, hogy itt ugye Győr a vizek városa. És akkor, ha tovább megyünk, ennek az alkotójáról nem írt a leírás egyébként ennek a domborműnek, de lehet, hogy ez is Kovács Margit. Ez viszont biztos, hogy az ez a galamb, és ez tulajdonképpen egy cégér. Hát állítólag annak idején itt az áruszállító teherautók többször leverték, és akkor kicsit itt pár méterrel arrébb helyezték, mert nem hiszem, hogy ebben a kis közben jártak az áruszállító teherautók, de valószínűleg lehet, hogy az háznak a másik oldalán volt, és áthelyezték ide a múzeumnak a bejáratához, és itt már nem bántja senki, itt már nem sérül a történet. És az eredeti tervem egyébként az volt, hogy a másik irányba megyek, de inkább erre menjünk. Már arra is van egy ilyen jó kis sikátor, én ezeket nagyon szeretem, nagyon hangulatosak, ilyen kis régi városokban. De inkább erre megyünk, mert hogy itt van még egy kis érdekesség, ami
aktuális. Nézzétek meg, itt is a kovácsolt vas lámpatartók, és a cégérek, hát ez a Matróz étteremnek a cégére. Egyébként itt költöttünk el egy nagyon jó vacsorát az előbb. Úgyhogy itt vannak mindenféle ilyen kiülős helyek, meg minden. És hát kiértünk ugye ide a Dunakapu térre. Ez egy jó kis ilyen közösségi tér. Ma már forgalomcsillapított, még annó, amikor a suliba jártam, akkor itt még a térnek a szélén még közút volt, és a hídra, itt jobbra lehetett fölmenni. Most az alsó rakparton van a közút, és ilyen csigavonalban a híd túloldalán lehet a hídra felmenni, de most éppen nem lehet ott a virágládákon túl, de most éppen nem lehet, de majd mindjárt meglátjátok, hogy miért, de előbb körbe tekintünk itt a téren. Hát szerintem innen középről tudunk egy kis ilyen körbetekintést végezni. Hát most ezekből az épületekből nem készültem. Itt egyenként nagyon sok a műemléképület, tehát egyenként végigolvasva a táblákat, itt több órás videót is lehetne csinálni, tehát egy komoly filmet is lehetne forgatni. Minden esetre egy ilyen kis hangulatos körbetekintést azért tudunk tenni. Szemben a Székesegyház, és ha már így körbe fordultunk, akkor forduljunk teljesen körbe. Egy kritikám van, ugye nagyon kevés a növény itt a téren, legalább kisebb növényzetet szerintem lehetne ültetni. Ez nagyon sok ilyen városi nagy központi téren igaz, és itt is elmondható. Mondjuk e tekintetben ugye például nyáron meleg, télen húzatos, mint sok tér. Hát ugye ezt Temesváron is elmondtam, a Dóm téren, hát itt is ezt el lehet mondani, viszont jó nagy egybefüggő tér van, lehet tüntetést szervezni például, amiből mostanában nagyon sok volt. Na, és akkor nézzük meg ezt a kis alkotást, és aztán még lemegyünk ide a partra egy pillanatra, és ott fogom lezárni a videót. Nézzük meg ezt a kis alkotást. Ennek az a címe, hogy Pulzus. Hogy miért pulzus, azt nem tudom. És ide nézzetek, itt lehet csinálni selfie-t, vagy ahogy a roomtourokban szoktam mondani, tükrös selfie. Tükröződik a híd, a tér. És ha jól emlékszem, amikor az előbb itt voltunk pár perce, akkor ez másképp állt, úgyhogy lehet, hogy ezt így meg lehet forgatni. Én úgy emlékszem, hogy másképp állt ez a történet. Vagy ez magától forog? Nem tudom. Na mindegy. Pulzus a címe. És itt ilyen, hát gondolom a selfie-be látszik a felirat. Az a feliratot Arabóna, ha jól látom, ugye Győrnek a római kori neve. A többit nem tudtam elolvasni. Mert olyan kicsit olyan furi betűkkel van írva. Na minden esetre itt most lenézünk egy kicsit a partra. Elég sokan vannak. Jópofa, itt a part felé már ilyen jópofa kis kertecske van, kis virágos történet. És akkor itt megpróbálunk úgy lenézni, hogy ne vegyünk föl másokat, de a kilátást igen. Hát ide nézzetek, milyen kilátásaink vannak, egy kicsit följött a Duna-Pelikán elvtársnak most sok dolga van. Nézzétek meg, hogy a buszmegálló is víz alatt van. De az étteremhajó az működik. Én azt hittem, hogy nem működik ilyenkor, de csináltak ilyen ideiglenes feljárót hozzá. És tele van, meg gondoltam még, hogy esetleg oda ülünk be, de aztán végül nem, az mellett döntöttünk, majd legközelebb. Hát itt akkor ezek szerint nem közlekedik az autóbusz, a pad és a buszmegálló is víz alatt van, a Kossuth híd, ami ugye annó annyiszor átmentem, és hát így egy kis rátekintés a városra. Nem tudom, hogy ez akkor ezek szerint
valamikor fordul egyet, vagy magától fordul, vagy az emberek fordítják meg. De minden esetre itt van ez a Pulzus nevű emlékmű, lehet benne selfie-t csinálni. Én meg nem akarom ezt a körbetekintőt nagyon hosszúra fogni, mert ez tulajdonképpen itt órákig lehetne Győrben nézelődni, úgyhogy most ez a 15 perc egyszerre legyen elég. Én nagyon megköszönöm a figyelmeteket. Rikári voltam ezúttal Győrből, tartsatok velem legközelebb is, sziasztok! Tschüss!